Az utolsó út. Hazahozták ma Mihály király földi maradványait. A koporsót egykori szülőhelyén, a Peles kastélyban ravatalozták fel először. Visszatér a regisztrációs adó. Már márciustól megadózhatják a gépkocsik beiratását, jelentette be a környezetvédelmi miniszter. Köszöntöm Önöket a híradóban! Végleg hazatért Mihály király, az elhunyt uralkodó koporsóját néhány órára a szülőhelyén a Peles kastélyban ravatalozták fel, itt vettek búcsút tőle a román és külföldi közéleti személyiségek. A bukaresti Otopény repülőtéren szállt le a Mihály király földi maradványait szállító repülőgép, a volt uralkodó koporsóját az őrezzet katonai tiszteletadásával fogadták. Rövid vallási szertartást követően, amelyen a királyi család tagjai, a kormány részéről pedig Theodor Meleskánu külügyminiszter vett részt, a holttestet a szinajai Peles kastélyba szállították és a kastély dísztermében ravatalozták fel. Így néhány óra erejéig az egykori király visszatérhetett szülőházába. A ravatalhoz sorra érkeztek a közéleti és politikai személyiségek, elsőként Klaus Johannis államfő, majd a szenátus és a képviselőház elnökei, a kormány, a parlament, az állami intézmények, a diplomaták, az Európai Unió és a NATO, a Román Akadémia, az Ortodox és a Katolikus Egyház, valamint a moldvai elnöki hivatal és állami intézmények képviselői rótták le kegyeletüket. A vezető politikusok közül többen koszorút helyeztek el a bejáratnál. Késő délután a bukaresti királyi palotába szállították a koporsót, ahol a trónteremben ravatalozzák fel. Ma este 21 órától éjfélig, csütörtökön és pénteken 8 és 22 óra között búcsúzhat el a volt uralkodótól a nagy közönség. A ravatal elé járulókra szigorú viselkedési szabályok vonatkoznak. Az adócsalásnak kedvez az egyéni vállalkozásokra vonatkozó új pénzügyi törvénykezés, ezt mondják a gazdasági szakértők, akik szerint jövőtől ismét tanúi lehetünk majd az alkalmazottak egyéni vállalkozásokba való migrációjának. Jelentősen módosul az egyéni vállalkozások esetében az államkasszába fizetendő járulékok rendszere. Ezek ugyanis jövőtől választhatnak, hogy az egészség és társadalombiztosítási járulékokat a teljes bevétel vagy az országos bruttó minimálbér után fizetik be, azaz konkrétan 1900 lej után. Ezzel szemben például egy alkalmazott a teljes bére után köteles befizetni ezeket a járulékokat. Minél nagyobb a bére, annál többel járul hozzá a nyugdíj és egészségügyi alaphoz, magyarázta híradónknak Kis Enikő. Egy munkás 3000 lej bruttó fizetéssel van felvéve, ő már nem választhat, hogy 1900 lej után, tehát a minimálbér után befizeti a járulékokat és annyi, ő neki kötelezően be kell fizetni a teljes bruttó fizetése után a járulékokat. Ami ebben az esetben ugye a PFK-nél, hogyha tegyük fel havi 10 000 lej keres, úgyis csak 1900 lej után adózik. Ilyen körülmények között minél kevesebb megy járulékokra, annál több marad a zsebben, így megéri majd egyéni vállalkozásként tevékenykedni, mondja Bakos Levente gazdasági szakértő. Az körvonalazódik a mostani adótörvénykönyv módosítás alapján, hogy 2018. január 1-től úgy néz ki, hogy az a helyzet fog előállni, mint korábban néhány évvel ezelőtt, hogy az alkalmazottak egyéni vállalkozóként fogják a munkájukat végezni, ugyanis adózás szempontjából ez tűnik előnyösebbnek a következőkben. De nem elhanyagolható a kisbevétellel rendelkező egyéni vállalkozások helyzet. Ezek eddig az év elején bevallott összeg szerint adóztak, csak hogy jövőtől legkevesebb 665 lejnyi egészségbiztosítási és társadalombiztosítási járulékot kénytelenek kifizetni. Szakértők szerint emiatt számos egyéni vállalkozás fog megszűnni, és nincs kizárva, hogy a korábbi évek tapasztalatához mérten feketén fogják folytatni tevékenységeiket. Nem szerepel idén romániai személyiség Európa legbefolyásosabb emberei között, legalábbis a Politico magazin európai kiadása szerint. Tavaly már Jango Dinőt, a népszerű brassói rendőrt, míg 2015-ben Laurákod Rucák Kövesít, a korrupció ellenes ügyészség főügyészét választották be Európa 28 legbefolyásosabb személyisége közé. A rangsorban szerepel viszont Simicska Lajos, akit Orbán Viktor rémálma címmel illetnek. Tavaly a legbefolyásosabb magyarországi Soros György volt, mi 2015-ben nem csak a legbefolyásosabb magyar, hanem az európai lista vezetője is Orbán Viktor volt. Idén a Politico szerint Christian Lindner, a német szociáldemokrata párt vezetője a legbefolyásosabb európai, indoklásként a koalícióból való bátor kiszállását hozták fel.
Újra bevezeti a kormány a gépjárművezetőket sújtó környezetvédelmi bélyegilletéket, ezt Graciela Gavrilescu jelentette be, a tárcavezető szerint erre akár már 3-4 hónap múlva sor kerülhet. A környezetvédelmi alap költségvetését jövő év március-áprilisában fogadják el, addig azonban a környezetvédelmi tárca megpróbálja összhangba hozni a környezetvédelmi bélyegilletéket az európai direktívákkal. Romániában 10 évvel ezelőtt vezették be a környezetszennyezési adót a gépjárművek esetében, amelyet időnként átneveztek. A kormány először 2007-ben vezette be az úgynevezett autoregisztrációs adót. Az Európai Unió azonban ezt kifogásolta amiatt, hogy az áru szabad mozgását korlátozza. 2009-ben átnevezték környezetszennyezési adónak, viszont 2011-ben az Európai Bíróság diszkriminatívnak ítélte meg. Éppen ezért 2013-ban a környezetszennyezési adóból környezetvédelmi bélyegilleték lett, azonban ezt is az Európai Bíróság Európai Uniós jogsértésnek ítélte meg. A környezetvédelmi bélyegilletéket idén februárban törölte el a kormány. Az, hogy most ismét visszavezetné, már borzolja a kedélyeket a gépkocsi vezetők körében. Nem nagyon látom jónak. Miért? Hát azért, mert így is eleget fizetünk az autókra. Adót, a másik adót, minden adót. A környezetvédelmi bélyegilleték eltörlése egyébként komolyan megmozgatta idén a külföldről behozott autók piacát. Az adó eltörlését követően a gépkocsi tulajdonosok valósággal megrohamozták a gépjármű nyilvántartó hivatalokat, amelyek szerint csak az év első 8 hónapjában közel 340 ezer használt autót vettek nyilvántartásba. A határon túli magyar gyerekek is kapnak életkezdési támogatást a magyar kormánytól. Erről tegnap szavazott a Magyarországgyűlés. Kiterjesztették az életkezdési támogatás lehetőségét a nem Magyarországon élő, de magyar állampolgársággal rendelkező magyar gyerekekre is. Az életkezdési támogatás értéke 42.500 forint, azaz közel 630 lei. A szülők szerint a támogatás jól jön, hiszen a hazai gyermeknevelési támogatásból nagyon kevésre futja. Nevetséges, hogy máshonnan kapjuk a segítséget, amit innen kéne kapjunk, mi a mieinktől. Na, örvendünk annak, hogy kapunk bárhonnan is bármit, és kihasználjuk persze. Az itteni támogatás mennyire elegendő? Nem elegendő. Nem elegendő. Főleg, hogyha egyedülálló anyuka, nem elegendő egyáltalán. Azok lesznek jogosultak a támogatásra, akiknek gyereke 2017. június 30-a után született. Az ügyintézésben, illetve az iratok összeállításában a Demokrácia Központ munkatársai is segítenek majd. Az az érdekesség ennek, hogy visszamenőleg egy fél évre is érvényes lesz, tehát nem a 2018. január 1-től született gyerekekre fog vonatkozni, hanem a 2017. második fél évében született gyerekekről, tehát ez azt jelenti, 2017. július 1-e után született gyermekeknek az egyszeri támogatási rendszerét fogjuk mi megtanulni, átvenni és átadni az érdeklődőknek, akik hozzánk fordulnak. De az egyszerű hónosításban segítő partnerszervezetek is bekapcsolódnak majd az ügyintézésbe. Ez egy egyszeri támogatás, amit bankszámlán helyeznek el. A gyerek nagykorúságáig a magyar kincstár ezt évenként növeli majd az előző évi, hivatalosan közzétett éves átlagos fogyasztói árindex mértékével megegyező támogatással. Az így felhalmozott megtakarítást 18 évesen veheti fel majd a jogosult, és azt tanulmányokra, lakhatásra, pályakezdése vagy akár gyerekvállalásra fordíthatja. Amennyiben 23 éves korukig nem kérik az életkezdési letéti számlán lévő összeg kifizetését, az összeg az államhoz kerül. Csíksomlyói búcsú és Marosvásárhelyi műjégpálya, ezekről is szó lesz a híradó második felében. Ismét kihagyták Csíksomlyót. Újabb lehetőséget szalasztott el a román kormány, hogy az UNESCO világörökség része legyen a zarándoklat. Ígéretekkel korcsolyáznak. Újabb miniszter szerint prioritás a Marosvásárhelyi fedett műjégpálya. A munkálatok 2009 óta állnak. A tavaly UNESCO világörökségnek elfogadott moldvai fali szőttesek után újabb román vonatkozású elemmel gazdagodott a lista. A legutóbbi dél-koreai ülésen a márciuska is felkerült a szellemi világörökségi listára. Ugyanakkor ismét elmaradt a csíksomlyói búcsú felterjesztése, az RMDS mulasztással vádolja a kulturális minisztériumot.
A csíksomlyói búcsú felterjesztése még 2012-ben Kelemen Hunor kulturális minisztersége idején kezdődött el. Azóta több kormányváltás is volt, de sem a Pontás, sem a Csolos kormány számára nem jelentett prioritást. A napirendre kerülésekor a dossziéban formai hibát talált az UNESCO testülete, amelyet később is ki lehetett volna egészíteni, de Románia nem élt a lehetőséggel. Ezt követően Kelemen Hunor az akkori kulturális miniszter lemondását követelte. A legutóbbi december elejé dél-koreai ülésen lett volna lehetősége korrigálni a hibát Románia képviselőinek, ám ezt is elmulasztották. Ez azt jelenti, hogy évekbe telhet, míg a csíksomlyói búcsúnak a szellemi világörökségi listára való felvétele ismét napirendre kerül az UNESCO illetékes bizottsági ülésén. Hegedűs Csilla felháborítónak tartja, hogy a román kormány továbbra sem lép a magyar érték ügyében. Ezt felvettük az Erdély Magyar Értéktárba a csíksomlyói búcsút, felterjesztettük és a Magyar Értéktárnak is most már része. Én nagyon remélem, hogy záros határidőn belül hungarikummá válik, és abban a percben, amikor az NMDS újra abban a lehetőség, vagy újra meg lesz az a lehetősége, hogy felterjessze a csíksomlyói búcsút az UNESCO-hoz, azt meg fogja tenni. Amit ebből is látunk, ebből az ügyből az, hogy a mi értékeinkért soha senki nem fog kiállni. Hozzátette. A pünkösdi zarándoklat felterjesztése azért is rendkívül fontos, mert ez lenne az első erdélyi magyar érték, amely önmagában kerül fel az UNESCO világörökségi listájára. Hamarosan megépülhet a harmadik közúti Szamos híd Szatmárnémetiben, miután aláírták a megépítéséről szóló szerződést. A beruházás rendkívül fontos a város számára, hiszen a két jelenlegi híd már nem képes biztosítani a gördülékeny forgalmat a folyó két partján található városrészek között. A kivitelezési szerződést Kereskényi Gábor polgármester írta alá a Regionális Fejlesztési, Közigazgatási és Európai Alapokért Felelős Minisztérium székházában, Adrián Gudia államtitkár és Magyar Lóránd parlamenti képviselő jelenlétében. A harmadik híd megépítése régi álom a határmenti városban, de csak mostanra hárult el minden akadálya kivitelezés elől. A tervek szerint az új híd a Strand utcát és a Mikró 17-es lakónegyedet köti össze, két pilléren helyezkedik majd el, négy sávos, gépkocsis közlekedéssel, a gyalogos sávokon kívül pedig kerékpársáv is lesz majd. A 130 millió lej összértékű beruházásból 82 millió lejt fizetnek az országos helyi fejlesztési programból, 48 millió lejt pedig a helyi költségvetésből fedez majd az önkormányzat. Rohamosan közelít a 400 milliárd euró felé a romániaiak összvagyona. Ez az elmúlt 9 év legmagasabb szintje, derül ki a Román Nemzeti Bank kimutatásából. A részletekről Vasgál Lóránd kollégám számol be. Közel egy évtizedes csúcsot ért el a hazai lakosság vagyona. A jegybank szerint átlagban egy romániainak 18.600 eurós vagyona van. Ez lejben kevéssel több, mint 86.000 lejt jelent. Na de nem kell előre inni a medve bőrére. Ez az összeg ugyanis 6-szor kisebb, mint az eurozónában lévő államokban az átlag vagyon. A BNR 370 milliárd eurónyi, azaz 1700 milliárd lejnyi összegben határozta meg a hazaiak vagyonát. De nézzük, hogyan számol a Román Nemzeti Bank. Egyrészt a pénzintézet felértékeli az ingatlan tulajdonokat, másrészt a birtokolt pénz mértékét. Ami az ingatlan tulajdonokat illeti, ezek értéke meghaladta az 1330 milliárd lejt, míg a pénzügyi vagyon elérte a 400 milliárd lejt. Az előző évhez képest mindkét szinten növekedés tapasztalható, a lakosság vagyona konkrétan 6,1%-kal nőtt a tavalyhoz képest. Ami a pénztulajdont illeti, az elmúlt években a hazaiak ennek közel egyharmadát a bankokba tették be, a megmaradt összeg többi része készpénz, részvény, különböző biztosítás, nyugdíjalap vagy befektetési alap. A vagyon mellett azonban tartozások is felgyülemlettek idén. A jegybank szerint egy romániainak átlagban 1500 eurónyi, azaz közel 7000 lejnyi adóssága van. A Román Alkalmazott Orvosi Szimulációs Társasággal partnerségben szervezett nemzetközi konferenciát a Marosvásárhelyi Orvosi és Gyógyszerészeti Egyetem. A szakmai rendezvényen új, innovatív eszközöket és oktatási módszertanokat mutattak be.
Ez a virtuális realitás alapú szimulációs eszköz még nem kapható Európában. Általa különböző betegségeket, anatómiai elváltozásokat tekinthetnek meg az orvostanhallgatók. Az eszköz forradalmasítani fogja az oktatást, vélik a második MediSim konferencia előadói. Ugyanakkor a jelenleg rendelkezésre álló szimulációs eszközök is segítségére vannak az oktatóknak a tudásátadásban. A hallgatókat pedig felkészültebbé teszik, mondja dr. Szederjesi János, a konferencia főszervezője. A pacienseken veszélyesebb is, meg nem mindig etikus elvégezni. Másodszorban persze a pacienseknek is sokkal biztonságosabb, hogy mielőtt egy pacienshez kerüljön egy diák, azelőtt már meglegyen az alap kiképzése ahhoz, hogy mit, hogyan kell elvégezni, és persze ezt ellenőrizzük is, hogy helyesen el tudják végezni. Mindemellett a szimulációs eszközök használatának is megvannak a határai, mondja dr. Fritusz Gábor, a Semmelweis Egyetem szimulációs központjának vezetője. Szerinte a pszichológiai hatásokon kell elsősorban javítani, hogy a szimuláció minél realisztikusabb lehessen. Arról beszéltem, hogy ennek mik a limitációi, és ezeken hogyan lehet úrrá lenni. Egyrészt lehet betegszínészeket alkalmazni, lehet úgy szervezni a dolgokat, hogy a szituációk azok minél élethűbbek legyenek. A szimulációs központoknak a környezeti kialakítása, az eszközök, amiket használunk, az oktatásmódszertan, és hogy a hallgatói beleélés minél tökéletesebb legyen. A második MediSim konferencia a Marosvásárhelyi Orvosi és Gyógyszerészeti Egyetemi Napok keretében szervezett rendezvénysorozatba illeszkedik. További műhelygyakorlatoknak és előadásoknak péntekig ad otthont a felsőoktatási intézmény. Prioritást jelent az Ifjúsági és Sportminisztérium számára a Marosvásárhelyi műjégpálya befejezése. Kérdés, hogy a gyakorlatban mit jelent ez, hiszen a létesítmény építését közel egy évtizede kezdték el, és a számtalan ígéret ellenére azóta sem fejezték be. Ezek a felvételek 2009 őszén készültek. Híradunk akkor annak járt utána, hogy milyen stádiumban áll a kivitelezés a Marosvásárhelyi fedett műjégpályán. Az építési munkálatokat ugyanis már 2008 júniusában elkezdték. Az akkori tervek szerint 11 hónapon belül 2009 áprilisában kellett volna befejeződjenek. Csak hogy erre azóta sem került sor. A szaktárca szerint a műjégpálya építésére 2009-ig 7,5 millió lejt utaltak ki. Ebből az összegből a fedett pálya 90%-át sikerült kivitelezni, de közel 9 éve állnak a munkálatok. Annak ellenére, hogy a befejezéshez szükséges pénzösszeg folyosítását az elmúlt évek során nem egy sportminiszter ígérte. És most jött egy újabb ígéret egy új minisztertől. A korcsolyapálya kivitelezésével Maros megye felkerülhet a nemzetközi versenyek térképére, ami csodálatos dolog lenne. Nem akarok vádolni senkit, nem akarok tudni senkinek a hiúságáról, sem büszkeségéről, én csak be akarom fejezni ezt a projektet. Ismétlem, az Ifjúsági és Sportminisztérium számára ez a befektetések terén a legfontosabb prioritást jelenti. A műjégpályát adminisztráló Maros Sportklub vezetője szerint az előző évekhez képest a miniszteri ígéret mögött ezúttal már pénz is van. Pénzt különítettek el egy műszaki szakvéleményezés elkészítésére, és ezt követően tiszta képet kapunk arról, hogy hogy állunk jelenleg a munkálatokkal, mi valósult meg a korábbi szerződésből, mennyire romlott az állaga, és milyen munkálatok vannak még hátra, hogy a műjégpálya megfeleljen az összes követelménynek. Hozzátette, a műszaki szakvéleményezés várhatóan 2 hónapon belül elkészül. Ezt felterjesztik a szaktárcához, amely majd, ha tartja az ígéretét, finanszírozni is fogja a műjégpálya befejezését. Számítógépeket vásárol a Gyergyószentmiklósi Napsugár az Esőben Egyesület azokból az adományokból, amelyeket egy disznótoros főzőversenyen gyűjtöttek. Az Egyesület értelmi sérültekkel foglalkozik egy napközi otthon keretében. Valamivel több mint 3000 lejt gyűlt össze a Gyergyószentmiklósi Szent Miklós Napok disznótoros főzőversenyén abból, amit a kóstolgatásért cserébe ajánlottak az arra járók. Az összeget a Napsugár az Esőben Egyesületnek ajánlották fel a szervezők, amely jelentős anyagi gondokkal küszködött egész évben. Fogadjátok még egyszer szeretettel. Jelenül annak, hogy létjogosultsággal a rendezvényetek vagy egyesületeteknek.
Az értelmi sérültek fejlesztését, tanítását felvállaló napköziben jelenleg 45 gyerekkel és fiatallal foglalkoznak nap mint nap. Az egyesület komoly anyagi gondokkal küzdött egész évben, a napközi bezárásának lehetősége is felmerült a nyár folyamán, ezért értékelte nagyra az egyesület képviselője, hogy támogatják a munkájukat. Szeretném megköszönni a városvezetésnek és a szervezőknek azt, hogy az adománygyűjtéssel ránk gondoltak, mert ugye az emberek, az egy dolog, hogy adományoztak Szent Miklós napokkal, de hát ezt adhatták volna más intézménynek is, biztos vannak még olyan intézmények, akik rászorulnak, de hogy így pont ránk gondoltak. A Napsugár az esőben egyesület az adományból számítógépeket vásárol az elavult eszközök helyett, hogy az egyéni fejlesztés még hatékonyabb legyen a napköziben. Utánpótlás évzáró gálát szerveztek Csíkszeredában. Sporthírekkel folytatjuk. A második kalapba sorolták Székelyföld labdarúgó válogatottját a Független Labdarúgó Egyesületek Szövetsége által szervezett világbajnokság sorsolása előtt. A Konifa 2018-ban Londonban rendezi a döntő tornát, amelyen Székelyföld az Európa-bajnokságon elért eredményének köszönhetően indulhat. Ez lesz a Konifa történetének legnagyobb tornája 16 csapat részvételével. Az első kalapba a házigazda Barawa került, ez a megnevezett szomáliai területnek Angliában élő tagjaiból álló csapat. Továbbá a címvédő Abházia, Pandzsáb és Padánia. A másodikban Székelyföld mellett Észak-Ciprus, a Japánban élő Egyesült Koreaiak, valamint a Kanadában élő Sri Lankából származó tamilok, a Tamil Illam kapott helyet. További résztvevők Felvidék, Man-sziget, Nyugat-Örményország, Kiribati, Tibet, Matabeleland, Kabília és Kaszkádia. A sorsolás január 6-án lesz. A tornát május 31-e és június 10-e között rendezik. Két nap alatt kétszer nyert a fogatlan ősrivális, a szebb napokat is megért bukaresti Steaua ellen a Csíkszeredai Sportklub a román bajnokságban. Az első meccset 9-3-ra, a másodikat 8-1-re nyerte a csíkszeredai csapat, amely gyakorlatilag behozhatatlan előnnyel vezeti a rangsort. Második alkalommal szervezett utánpótlás évzáró gálát a futballklub Csíkszereda, az eseményen közel 500 utánpótláskorú focista vett részt. 13 korosztály csapatai sorakoztak fel a csíkszeredai Erős Zsolt sportcsarnokban, ahol az FK Csíkszereda utánpótlás évzárójára került sor. A második alkalommal megszervezett gálán idén is minden korosztály különböző próbákat kellett kiálljon. Volt erősséglövés, kapufarugás, akadálypálya, dekázás, focikvíz és természetesen nem maradt el a játék sem. Zsákot a fejünkre húztuk, súlyfociztunk. És milyen volt? Sokat nem láttatok, gondolom. Hát nem láttam. Az utánpótlás évzáró céljáról a Székelyföld Labdarúgó Akadémia szakmai igazgatóját kérdeztük. Azt gondolom eljutott oda a futballklub Csíkszered, ahogy gyakorlatilag több mint 400, sőt most már inkább azt gondolom, hogy az 500-as tavaly még álomszerűnek tűnő határt súroljuk, ugye az utánpótláskorú labdarúgók számát illetően, és azt gondolom, hogy ez indokolta azt, hogy ugye tavaly életre hívjuk ezt az összejövetelt, és ma, illetve idén megismételjük, és még egyszer mondom, abbéli reményemnek adok hangot, hogy jövőre ugyanígy, ugyanitt, és talán még többen fogunk összejönni. Az eseményen minden kisgyerek karácsonyi ajándékot kapott a futballklub Csíkszeredától, és meglepetésként bemutatták a klub kabaláját is, a piros-fekete sast, amelynek ötletgazdája a lokálpatrióták szurkolótábor volt. Az év elejétől terveztük, és mostanra lett készítünk. És köszönjük szépen az FK-nak, hogy segített a megvalósításában. Az FK-sasnak még nincs neve, de a gyerekeket elnézve hamar elfogadták a klub kabalájaként. Ez volt a híradó, munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!